Kíváncsiak voltunk, hogy Budapest lakói felismerik-e képekről az olimpia sztárjait, az olimpia aranyérmeseit, magyarokat, de volt köztük egy meglepetés versenyző is. Lássuk! Szilágyi Áron, Kozák Danuta, itt van a meglepetés, Michael Phelps, 100 emese és Hosszú Katinka. Na lássuk, hogy oldja meg az utcaember ezt a feladatot. Ez Katinka, szerintem. Meg róla volt szó az este. Nem, várjál, most volt a híradóban, azt hiszem, hogy az ő nevét mondták be, nem? Nem ő, ő olimpiás, nem focista, várjál. Ő birkózó, nem birkózó. Ilyen megmondom kicsoda. Nem hiszem, jó Isten, ki ő? Most őszintén. Szilágyi Áron. Katinkát azért eltaláltuk, nem? Igen, ő az ő volt. Hát ez aranyák Katinka. Nem, ez Katin. Ja, nem, ez a szürkehajú csaj, nem, ez a páros izé, nem? Közel van, közel. Ez a, hogy is hívják, csaja volt. Ezt nem tudom akkor. Ezt tényleg nem? Menjünk tovább. Ő? Nem Gábor. Várjál. Ő vívott. Ez fix. Ő basztani akkor a másikat. Tényleg. Nem tudom nevét tényleg. Ő Mike Phelps. Já, jó, hát kimondani, köszi. De ő vívott, ugye? Jó, nem, ő úszó. Az 23-szoros olimpiai bajnok. Nem hiszem, hogy nézik, hogy pörgünk után. Hát itt a vívás. De itt az azért, na a nevét meg nem mondom tényleg, de ő szépet szól. Őt nem mondom meg tényleg. 100 szemese. Szemese? Ezt tudjátok, hogy a Katinka hány aranyat nyert? Hány? Időben. És még nyert. 6. Majdnem, plusz 2. Szilágyi Áron, Kozák Danuta, Phelps, emesebben 100 emes. Hosszú Katinka. Ezt már tudnám mondani, hogy esetleg Hosszú Katinka hány aranyat nyert Rióba idén. Legyen. Danuta. Ő Phelps. Bírócsaj. Az első aranyat ő nyert. Hát, jaj, igen, tudom, de nem jut eszembe a neve. Nemesed, vagy milyen nemesed? Tényleg nem emlékszem, nem akarok hülyeséget mondani. 100 emese lett volna. Ő biztos. Katinka. Mármint Hosszú. Áronhoz visszatértünk. Fiúk szerintem sokkal jobbak ebben. Ő nem most volt. Ő is úszott. Őt nem ismerem. Nem is Hosszú Katinka? Én sem, nem? olyan mondom. Annyit mondok, kajakos csaj. Akkor még Várjál, ja nem. Tudtad, én nem nézem. A Dori mondott valamit nekem egy kajakos csajról, csak nem jut eszembe, na minden. Magam is nem mentek az olimpiához. Nem? Passz? Passzoljátok? Igen. Egyiket sem fogom felismerni, csak Dehogy előre nem. szólok. Amerikai úszó. Nagyon nagy sztár. Nem értünk ehhez. Nem értenek hozzá. Vívó csaj. Az első aranyérmet Hajrá. Nem Te értem. vívtál, te vívtál. Nem tudom. kollégát fel kell ismerni. Nem? 100 szemesen lett volna helyes megfejtés. Tényleg nem tudom, egyiket sem ismerem. Na, ő biztos. Ez a Hosszú Katinka? Ez Hosszú Katinka. Őt mindenki Sok. ismerik. Hívás kétszeres. Londonban is, idén is. Tudnom kéne, tudom, hogy elvileg már találkoztam. Csak valami Áron? Valami Áron, de milyen Áron? Úristen! Gondolkozom. Szövetnek kell megvenni. Szövetés.
Nagyon közel vagyunk Oda már, akarok nagyon el. meleg. Nem problémálom. Szentgyörgyi. Nem. Szarvadi. Szilágyi áron. Szilágyi áron. Ezt tudjuk, hogy mikor nyert az első aranyérmet olimpián? Nem? Mese? Köszönjük szépen. A nevét nem tudom, de tudom, hogy az apukája is sporttal foglalkozik, igen, és ő is nyert aranyérmet. Úszó, kajak. Nem. Kajakos. Danuta, Kozák Danuta. Őt nem tudom. Úszó, amerikai. Ja, persze. Én magyarba gondolkoztam. Nem. Ő a becsapósunk. Színese. Katinka, Katinka. Azt esetleg meg tudod mondani, hogy hány aranyat nyert? Hány? Jól van. Egyet? Ja, azt hittem, hogy végig vagyunk. Ja, nem, végig van már. Nagyon szépen Nagyon köszi. szívesen. Kozák Danuta.